Üdvözlöm Önöket! A BCS Hungary Kft. Professzionális mobil vállalati megoldásai között szerepel az elektronikus beléptető rendszereknek az üzemeltetése is. A TEG konferencián a BCS ennek a beléptető rendszernek az üzemeltetésére kapott felkérést. Itt most 2012. februárjában a FAN kongresszen veszünk részt. Technikai szponzorként vagyunk jelen, ahol a regisztrációs kérdéseket próbáljuk megoldani. Ahogy látható, regisztrációs pultokon elkészítettünk beléptető helyeket, beléptető pontokat, ahova a kollégák megérkezve egy előre kiküldött vonalkódot kapnak, amit telefonjukra kapják, jellemzően ezeket most már használják repülőtéren is, tehát ismert technológia, telefonról beolvasva ezt a kódot, és már is üdvözölhetjük Mr. Széles Gábor urat, aki érkezett a konferenciára, kikeressük a neki szánt itinert, névjegykártyát, badge-et, és odaadhatjuk neki. Sokkal gyorsabb lesz a beléptetés, jobban használható, pontosabb. Föl vannak osztva 3 részre, a cégek szerint A-tól egészen Z-ig, ezáltal szintén megoszlik a beléptetés időszerűsége. Ugye jellemzően ez akkor kritikus, amikor első nap reggel megérkeznek a kollégák, a regisztráltak, a vendégek, a résztvevők, a speakerek, és nagy mennyiségben állnak itt a pultoknál. Köszönöm szépen! További feladatunk is van még itt a helyszínen. Létrehoztunk egy Wi-Fi hálózatot, saját hálózatot, és azokat a tevékenységeket regisztráljuk, ami feladat. Itt például az a feladat, hogy a konferenciaterembe való bemenetet rögzítsük. Ki az, aki részt vett rajta, ki melyiken vett részt, ez a későbbi statisztikákban jól mutat, olyan információkat tudjuk ellátni őket a későbbiekben, ami szükséges. A résztvevők listáját látjuk. Ha valamelyik résztvevő milyen előadásokon vett részt, szeretnénk megtudni, rákattintunk a névre, és jobb oldalt az azonosítás ablakban megjelenik a hozzátartozó részvétel. Ezeket a feladatokat szintén Motorola készülékekkel végezzük, handheld készülékek, és a Motorola infrastruktúrát építettük ki. Hát talán látszik ott a háttérben kicsit meghúzódva egy access point, ami végül is sugározza ezeket a jeleket, és mindenkitől függetlenül tudunk szolgáltatni. Feladatként jelenik meg ugyanúgy például a regisztráció nélkül érkezőknek itt helybeni nyomtatás. Tehát itt a helyszínen történik a megszemélyesítés, és a kártya, kolléga neve, kolléga azonosítója itt kerül rá a kártyára. Itt vagyunk a konferencia terem bejáratánál, ahol szintén a résztvevőket regisztráljuk, hogy ki az, aki jogosult. Péter, szervusz! Gyorsabban megy a beléptetés, hogy érted, vagy? Persze. Mi a tapasztalat, hogy működik a készülék? Szeretik az emberek? Egyszerű a használata, és gyorsabbá teszi a becsekkolás, mint hogyha regisztrálunk kéne papíron. Azt is látjuk, hányan vannak bent például? Igen, most például 34 fő van, és össze vannak kötve a készülékek, tehát hogyha a kollégánőm lehúz valakit, akkor az szintén megjelenik ezen a készüléken. Betanulás az első napokban? Az nem jelentett nehézséget a nyelvre. Nagyon jó. Oké. Köszönöm. Visszajelzések szerint sokkal rövidebb volt a sor, hatékony megoldás a beléptetésre. Cégen belül egy fejlesztő csapat viszi ennek a továbbfejlesztését, karbantartását. Tavaly már ezzel a rendezvény regisztrációs résszel elkészültünk. Most a itteni cégnek, a TEG-nek a kéréseit kellett bevinni, illetve módosítani a szoftvert egy kicsit. Néhány nap volt a elkészülés. Minden előadásnál regisztráltuk, hogy kik mentek be az előadásra, az érkezőket, távozáskor megkérdeztük mindenkitől, hogy jön a második nap. Ezeket mind összesítettük, és ma reggel nyomtatva és elektronikusan megkapta a rendezőszék, a fő rendező cég
ezeket az összesített statisztikát, illetve tételesen név szerint mindenkiről. Könnyű volt használni, gyorsította a folyamatot, a belépés. A rendezvény főszervezőinek készítettünk egy összesítést a résztvevők számával, a rendezvényen összesen hányan vettek részt, és a távozáskor hányan válaszolták azt, hogy második nap is jönnek. TEG, a The Events Group professzionális rendezvényszervező cég, akinek a konferencián a BCS Hungary is részt vett, nem csak mint kiállító, hanem a regisztrációs technológiai szponzor minőségben is. Nemzetközi területen sok konferenciát szerveznek, főleg ipari, piaci területeken, magas szintű döntéshozókat hívnak meg a rendezvényekre, és a weben egy olyan felületet biztosítanak, ahol az egyes résztvevők egymással találkozókat tudnak megszervezni, ezzel is emelve a rendezvény színvonalát. Ezen a budapesti 2012-es rendezvényen biztosítja a BCS Hungary a beléptető rendszert. Dear Mr. Denis Lantos, BCS Hungary was your registration technology sponsor at your event. Are you successful with your cooperation? Very much. I think it was fantastic. We actually had delegates, visitors, sponsors of ours coming to us and congratulating us for this new technology. It was a new system, a new awareness for individuals, and definitely it was well received. The delegates enjoyed it very much, not just the delegates, also the speakers, the solution providers who were present. It definitely increased the quality of the event. Do you plan in the future this technology maybe with BCS Hungary? It would be a pleasure. Thank you for your cooperation. Thank you.